Mikor is van? Itt vagyunk amúgy hol? Dániában. Nézd, és minden van. Itt a basszus. Nem egy lehet logom, ez itt rá. Hol a szemetes? Okos tévé. Wifi is van, minden, tükör is. Meg fényképek ilyen jó ki lenne. Itt van ilyen információs könyv. Alarm emergency. 112. Taxi. Taxit is lehet hívni. Tudtam, hogy valami tök egyszerű. Anya, nézd mit találtam. Tudod aludni. Ez egy